Meg. Sziasztok, srácok, üdvözöllek titeket a következő videóban, ami most ez egy Dig Simulator DLC lesz, végig nyomik a DLC-t is, úgy van. Az egészet úgy lesz, hogy lesz pár rész, azt az izét nem mutatom meg, hogy hogy kell, és lesz egy külön aksimmentes rész, amiket az előző játékban bocs nem csináltam meg. Itt van az összes, ez amúgy ez egy nagy kérdője volt itt. Na, ez lesz. Na, akkor kezdjünk is egy dillidet. Ok. És akkor start. Na. Ugye én most megcsom a leghülyébb embert a világon. Ugye sok idő, szimszezünk egy kicsit. De figyelj az evolúciók, mert olyan hülyeség. Evolúció. Mindegy. Ti látjátok, én annyira nem merre, most ezzel foglalkozom, hogy húzzam le ezt a csinkot. Ez olyan, mintha egy citroma kapott volna be. Ez így nem kéne össze. Így, na, Dawn. Ugye ő nagyon gyönyörű ez a karakter. Mindenkit együtt élsz vele. Amúgy csak a maradék aksimenteket fogjuk. Hát most ugye, hogyha a no-ra nyomok, akkor you dead. Meg is mutatom. Ja. You dead. Elkészítettem, kell újra. Ez az. Most ezt átlépjük. Yes. Na, és akkor kezdjük is a világunkban. Ugye most ez az alapintro lesz, és szinte ugyanaz. Nem spoilerezek. Nem spoilerezek, hogy hogy lesz, de... Na most már benne nem mutatja a tutoriát. Jéj, tess. Atak. Jó, azt tudom. És ott van a DLC hajó. Amiben... Sushi-ba... Na, várj itt, átlátok. Ja, jó, átlátok, de jó. Hát igen. Vannak ilyen különféle izék. Már mutatok, de van egy nagyon hasznos. Ami tényleg nagyon hasznos, ez az egyedül a sushi a jó, azért mert ez így nem csinál semmit. És nagyjából ennyi talán. Na, azért mert amúgy ez így nem sebes semmit, látjátok? Ez csak fejkettővel. Ez sebez. Egyedül ez sebez. Na, akkor gyűjtjük is a fegyvereket. Végig egy normális fegyver. Na, oké. Okay. Most már haladunk előre a dílrel. Dénes a díl! Dénes a díl! Az jó név szerintem. Bocs, hogy átléptem. Amúgy ilyen bárányok jönnek. Nem, ízé nincs. Nincs meg az. Na mindegy. Ma, meg. Ugye ez a kard az sokkal sebez, de így nem. Nekem én nem szeretem azt a kardot. Ajj! Ott is volt egy Z, meg ott is volt, mindegy. Akkor csináljuk az alapokat, ugye.
Hol bálban? Anya idióta az ember, de tök jó. De hogy ez a játék olyan, mint a sima hülyeség közben van egy lore története is. Főleg itt most már kialakul egy lore történet. Jézusom! Már kialakul egy lore történet. Na. Úgy. Tetonete. Na, csináljuk is a többit. Ja, most jön egy nyuszi, akit Eatwalkernek hívnak. Hát nem tudom, hogy hívják, de talán van Eatwalker. Van ott, az a neve. Ott azt írja ki a játék. Vigyázz! Itt ugrálgatni kell, mert amúgy az Eatwalkerok nagyon sokat sebeznek. Ezért ugrálgatok. Amit nem szoktam. Majdnem. Ej, és megvan a következő fegyver. Hát, cuki. Az a baj, hogy vérszomja van. Köszi. Ott van a Giant Cola, mindjárt azt is. Előbb minden legyőzünk, így rendőr ügyileg. Amúgy ott játjátok a képernyő jobb sarkába. Minden legyőzünk rendőr ügyileg, utána meg foglalkozunk a többi enemivel. Mert van egy olyan doboz is, hogy Defeat Doggo. Meg van egy olyan achievement is, hogy Defeat Doggo. Jézusom! Ennyi achievement nincs meg. Ezt amúgy csak a fejlett korba lehet. Jaj! Jó sok nincs meg. Na mindegy, vi. Várjál, levágom a torkát. Kicsit. Többes a kosebe, ez nem mindegy. Jézusom, de nem. Jéj! Ez tök jó! De addig lehet tömeszteni. Tök jó volt. És ugye jön Doggo ott van. Aki játsza az előző részt, ahol ott csak a Doggóig volt. Köszi! Itt van Doggo. Ő Doggo. És ezt nem akarom átlépni. Amúgy eddig nagyon az eredeti játék. Van. Doggo. A nyakam. Nem aludtam már, csak fáj. Noob. Doggo egy noob. Meg a kilőjük. Megvan. Ha megint? Hát, kicsit béna vagy Doggo, bocs. Meg túl lassú. Ne! Állj fel! Hogy hívtuk? Mindegy. You die! Fatality. No? Felveszünk Doggót, mert ugye kell ahhoz a portához, és meg is idézzük azt az izét. Azt így kívülről belülről végig játsszuk ezt a pályát, és akkor értitek. Igen, mutatja, hogy ott van Doggo. Itt van Doggo. Ott volt a repülő. Mi mindenkin írunk, srácok.
meg a repülőt is. Komolyan! Én azt így kívülről belülről megcsináltam, meg az összes sapcsülmentet is megcsináltam, meg az egész játékot. Most bekapcsolódik ez a portál, hogy valaki nem látta. Amúgy ott van az a fejlőr, ami az E4-körnél volt a Nyuszinál. Nem tudom, meg két a jaknál van, nem mindegy. Akkor... Ja, kinyírjuk őt azért, akkor kapunk egy jó fegyvert, amikkel ki tudjuk nyírni ezt a kettő elefántot. Ja, meg a halat is még ki kell. Az egy achievement is, Istenem. Volna is. Amúgy... Istenek meg néhányi. Achievement unlocked. Itt van. Igen. Az mi? De deal hunting. Amúgy az lesz, hogy mi sok... Achievementet úgy is kipipálunk, hogyha ízé. Na, megyek a DLC állom a hajóhoz. Boks! Boks lószerettel csak... Na. Úgy. És talán megkapjuk az egyik legópébb DLC-t. És hogyha nincs meg a DLC, akkor nem tudom legyőzni a... Igen. A Future Giant Koalát. Azért, mert ez így, ez ilyen örökvédő kacs. Ebben no damage. Ez no damage. Vagyis, hogy ebben semmilyen damage sem fog rád. Semmilyen ütés. Na, de jó. Állj fel. Na, akkor... Akkor előbb kinyírjuk a repülőt. Előbb a repülőt már... Várjatok, oda megy a... Nem már! Hol van? Van, száll. Kapta a damage-et. Na, ajj, hát most látszok, ez egy hosszú idő lesz. Nem csak le kéne követnem. Olyan béna vagyok. Meghalt, elefánt. De az már könnyebb, az már sokkal lassabb. Mindegy, ez nagyon sokkal segít a játék haladásához. Tudom a vonatot mindig előtt. Ah, ez az elefánt ott. Meghalt, jó. Jó, oké. Na nézze az achievementeket. És semmi, és elvileg kinyitottunk már megint egy újabb, mert itt mert volt egy ilyen Defeat the Giant Fish achievement is megizés. A DLC-ben is, DLC hajón is volt egy ilyen ajánlás. Ez ilyen mystery box féleség. Állok Future Giant Koala. Ja, igen, arra emlékszem. Hoppa, ezt nem kéne. Most, ez mi is? Bad Ending. Kettő True Ending is van, mert van kettő skill. Azt majd később. Bad Ending, ugye? Igen. To Giant Koala. Én meg talán a Giant Fish-ért. Igen, már csak párat azért el akarok intézni. Meghalt.
tudom tovább növeszteni a fejt. Jézusom, de beteg. Hát nem volt egy Uzi. Na, akkor... Ez a leggyorsabb. Utána is izé. Hát, ez se a leggyorsabb, nem mindegy. Az én bajom. Kicsit ez az én bajom, de mindegy. Ott vannak tehenek, akik nekem sokat segítenek. Watch, tehén szerető. Ők amúgy VR-oznak. Az VR szemüveg elvileg. Kell nekem. Oda, és akkor meg tudjuk idézni azt a nagy gépet, tudjátok? És akkor azzal már jobban le tudom győzni a tornádót. Meg igen, minden jobban le tudom győzni a tornádót azzal. Tehén. Úgy. Az előzőben sokkal bajlottunk. Jó. Achievement unlocked. Ó, ez is egy achievement, akkor jó sikint vettük. Még amúgy is kell, mert úgy én így nem tudom legyőzni. Jézusom. Jó. Felveszi gyorsan a medveit, a medve alakot. Medve alak, és let's go. Ez így sebez. Mi sebezett rám? Láttátok? Mi a pápa? De még ebbe a szerbe még semmi se sebezett meg. Engem ezt rám. Ennyi volt a tornádó. A medve alatt nem is volt lettem. Na! Csodálatos. Jól van, medve alak. Add már. Jó. Cool, kettő true ending. Giant. Ugye? Yeah. Ja, hát Wending. Ez futott. Jó, akkor elvileg minden megvan. Ja, minden megvan. Akkor mehetünk is portálhoz. Nézd, amit ennek a nagyon nehéz ellenek az irányítása. Ja, nem erre. Na. Feltünk is a futurba. A Giant Koala az nagyon nehéz lesz. Na, akkor nagyjából ennyi lett volna ez a videó. Én köszönöm, hogy itt voltatok. Én köszönöm, hogy itt voltatok. Na. Köszönöm, hogy itt voltatok ebbe a videóba, hogyha tetszett, akkor légy szíves, nyomjatok egy lájkot, én szeretném, hogyha lájkot nyomnátok, de én elfogadom a dislike gombot is. Így, hogyha te olyan ember vagy, hogy szeretsz lájkolgatni, akkor légy szíves, lájkod ezt a videót, iratkozz fel, nyom meg a csengőt, csatlakozz a nagyon menős zsuva csapathoz, és oldd meg a videót a haverjaiddal, vagy a barátaiddal. Én köszönöm, hogy velem tartottatok, sziasztok!